Mindenek előtt hálás szívvel megköszönjük a tiszteletes úrnak, hogy befogadott minket ide, és lehetőséget teremtett, hogy az Isten tisztelet után ezt a kötetet, ezt a vaskos kötetet, amely Nagybaconról szól, egyrészt elhozzuk önöknek, és két szerzővel be is mutassuk. Előjáróban el szeretném mondani azt, hogy jó 10 évvel ezelőtt találtuk ki azt, hogy Székelyföld települései névvel indítunk egy sorozatot, elsősorban nyilván a mi megyénkben lévő, Háromszék megyében lévő településekről. És nem másokkal, mint megyénkbeli kutatókkal, tudós emberekkel, idősebbekkel és fiatalabbakkal egyaránt. Olyan tudományos igénnyel megírt kötetekről van szó, amelyek még ezidáig soha nem jelentek meg településenként a megyénkben lévő településekről. Tehát erdővidékről, ahol vagyunk, az első kötet az Bodosról szól, hiszen nagy tiszteletnek örvendő akadémikusunk, Egyed Ákos professzor úr egymaga írt egy olyan kötetet, amely kárpát-medencei szinten megállja biztos a helyét, és iparkodtunk azon, hogy Erdővidék egyik legjelentősebb településéről, Nagybaconról is kötetet tudjunk szerkeszteni. Nagy Balázs és Tóth Szabolcs a sorozat szerkesztői. Ez azt jelenti, hogy nem csak írnak a kötetben, hanem mások írásait is átnézik és egységbe szerkesztik. Viszont még annyit azért ki szeretnék emelni, hogy büszkék lehetnek Nagybaconra. Korábban is jelentek meg Nagybaconról különböző írások, vékonyabb, vastagabb kiadványok, viszont ilyen vastagságú, ilyen tudományos igénnyel megírt kötet még nem jelent meg, ismereteink szerint legalábbis Nagybaconról, mindösszesen 310 oldalban. És hát sok olyan érdekesség van, amelyet ugye az emberek, a helyi emberek talán tudnak, vagy nem, idősebbek talán igen, fiatalabbak talán nem, de messzébről jött emberek viszont kevésbé. Ugyanis többek között egyet megemlítenék, ami külön érdekességnek számít, és hogy mondjam, én is, amikor Nagybaconról van szó, másoknak mindig el szoktam mondani, hogy Nagybacon az a különleges település, amely egyszerre két vármegyében, két különálló székben található. Talán most is, hiszen használják, ha jól tudom, még az idősebbek, hogy megyek a Sepsibe, megyek a Telegdibe. Tehát Telegdi-Bacon és Sepsi-Bacon. Én önöknek gondolom nem kell erről beszéljek, viszont másnak érdemes, és a fiataloknak is érdemes ezt elmesélni, hogy a Sepsi-Bacon az ugye Sepsi székhez tartozó Miklósvár fiúszéken lévő településrész, míg a Telegdi-Bacon az éppen, hogy Bartót székhez tartozott, amely egyébként Udvarhely vármegye része volt. Kérem, hallgassák meg a szerzőket, akiket elhívtunk ide, meg is kérlek, hogy gyertek ide közelebb. Köszönöm szépen, hogy befogadtak, és hallgassák tisztelettel, szeretettel Cserei Zoltán és Tóth Szabolcs Barnabás történészeket. Köszönöm szépen! Tisztelettel üdvözlöm a kedves közönséget, baconiakat és nem csak baconiakat. Ugye elhangzott az, hogy a legvaskosabb kötet a nagybaconi, ez így is van, ma reggel néztem meg a polcon, és a 12 kötetből ez a legvastagabb. Ez azért történhetett meg, mert nagyon gazdag a levéltára, az egyházi levéltára a településnek. Nem egyszer jöttünk ki Csáki Árpád kollégámmal, nem egyszer fáztunk meg az egyházi levéltárba, viszont tisztelettel legyen mondva az egyház községnek nagyon rendben van tartva a levéltár, és ez dicséri a helyeket is. Röviden bemutatnám a kötet tanulmányait, szerzőiről már esett szó. Kisgyörgy Zoltán, mindannyiunk Zolti bácsia kezdi a tanulmánykötetet. Ő nagyjából a természetföldrajzi viszonyokat ismerteti, a Barót-pataka, Uzonka patakának a térségébe helyezi el a települést. Ez azért fontos, mert hogy ezek a földrajzi elhelyezkedések határozták meg aztán utána évszázadokig a helybeli lakosoknak az életét. Beszél a lignit kitermelésről a 20. században, beszél a borvízvilágról, ami nyilván Nagybacon esetében elhagyhatatlan, és a saját bevallása szerint a terepkutatások során 14 borvízforrást fedezett fel,
illetve ezekhez sorolja még az Uzonka fürdői borvizeket is. Cáncsúly Sándor József, a Székely Nemzeti Múzeum régésze jegyzi a második tanulmányt. Cselei Zoltán, történész kollégánk ír a községnek a társadalom történetéről, amit elnök úr már elmondott, kifejti bőven, és ez szerintem nagyon jó az utókor emlékezetének, hogy tisztázzák, hogy Telegdi-Bacon és Sepsi-Baconnak a története hogy is alakult. Itt érdekességképpen még annyit el lehet mondani, hogy lévén, hogy határmenti falvak voltak, határkatonaság, tehát határőr falvaknak nyilvánították. Ez azt jelentette, hogy civil és katonai közigazgatás egyaránt mind a kettő megtalálható volt a településeken, amiből aztán évtizedeken keresztül civódás és húzavona akadt, mivel a két hatóság soha nem tudott megegyezni. Falutörvényről ír Cselei kollégánk, katonai életről, és többek között megtudhatjuk azt is, hogy hogyan került a burgonya, a pityóka Nagybaconban. Erről is olvashatunk ebben a tanulmányban. Következő tanulmányt, mind elhangzott, Lőrinczi Dénes fiatal történész kutató jegyzi. Ő a Habsburg Birodalom idejéből visszamaradt csendőrségről ír. Ugye a csendőrség szervezete azt megörökölte Erdély. Voltak olyan helyek, ahol az osztrák-magyar monarchia idején eltörölték a csendőrséget, nálunk nem törölték el, viszont ennek volt egy jó oldala is, hogy rendet tartottak és gyakran portyáztak a vidéken. Amint a tanulmányból kiderül, Nagybacon egy csendes vidék volt, nem volt sok kihágás, nem volt sok bűneset. Amiről bővebben beszámolnak a csendőri jelentések, azok a tűzesetek voltak. Főleg a 19. század első felében, amikor még a tűzvédelem nem volt kellőképpen kialakulva. Csáky Árpád egyháztörténész kollégánk, mint mondott elnök úr, 3 tanulmányt is jegyez ebbe a kötetbe. Van egy pár dátum, ami fontos az egyházközség életében. 1736-ban kiválik az egyházközségből Kisbacon, önállósodik, ugyanakkor beszámol Csáky Árpád az 1829-es és 1847-es tűzesetekről, valamint arról, hogy 1858 után teljesen újraépítették a templomot. Következő tanulmányában Csáky Árpád egy olyan dokumentumot dolgoz fel, amely egyedi, eddig még nem volt feldolgozva templomi ülésrend. Egy olyan dokumentumról van szó, ami 1742-ben született. Ez azért lehet érdekes a helyiek számára, mert azon kívül, hogy megtudjuk benne, hogy mi volt a társadalmi tagozódás, feloszlás a településen, nagyon sok nevet tartalmaz, és megtudhatjuk esetleg azt, hogy az ősök a templomban milyen helyet, hol foglalták el a helyüket. A következő tanulmányában Árpád a felekezeti oktatásról beszél, ami tudomása szerint 1623-tól létezett a településen, 1755-től ismerjük a tanítóit is a településnek. Nagy Kinga Nagy Botond szerzőpáros a Nagybacon dualizmus kori időszakáról értekezik. Egy rendkívül átfogó, izgalmas tanulmány, és azért is emelem ki külön ezt a tanulmányt, mert első kézből kaphatnak információkat most ebből a tanulmányból, olyan levéltári adatokat, amelyek még szerintem nem voltak a nagy közönség elé tárva, Nagy Botond levéltárosnak köszönhetően. Tanulmány népességmozgásról beszél, megemlíti azt, hogy a dualizmus idején évtizedente 110 fővel nőtt a lakosságnak a száma. A legtöbben nyilván 76% mezőgazdasággal foglalkozott, viszont fokozatosan nagy teret hódít az állattenyésztés és az erdőkitermelés is. A tanulmány beszámol a foglalkozásokról, amelyek jellemzőek a településre, és nyilván elsősorban a téglavetés, cserépkészítést említi, aztán utána a molnárokra is rátér, a molnárkodásra, a lisztmalmoknak a létrejöttére és kialakulására. Olyan térképeket közöl a tanulmány, amelyek alapján be lehet azonosítani pontosan, hogy hol léteztek ezek a malmok, milyen utcákon és milyen patakokat használtak fel erre. Ugyanakkor tejfeldolgozás is megemlítődik ebben a tanulmányban. Egyedi módon Nagybacon volt az a település, ahonnan a millennium kiállításon Budapesten ketten vettek részt tejtermékekkel Budapesten, és ezért
Aztán utána nyilván a Ince Gyuláról és Mokán Tódóról van szó, amik miután hazatértek, egy elég gazdag bővállalkozást indítottak el a településen. Kivándorlásról is esik szó ebben a tanulmányban, de majd a részleteket megtudják a szövegből önök. A saját tanulmányom a művelődési életre vonatkozik. 1879-től vélem felfedezni az első szervezett egyesületi mozgalmat. Ez a nagybaconi dalkör volt, amely fiatalokat törvényesített, és Barabás Elek egyházi tanító volt a vezetője. Nem szaporítom itt a szót, mert számos egyesület jött létre. Úgy tűnt ki a levéltári forrásokból, hogy a legaktívabb egyesület a Nőszövetség volt a két világháború közötti időszakban. Hogyha megnézzük ennek az épületnek a bekerítő kerítését, a 1930-as években a nőszövetségi tagok kezdeményezték a gyűjtést annak az elkészítésére. Ezen kívül árvák gondozásával is foglalkoztak, táborokat szerveztek bukaresti református fiataloknak, és 1936-ban egyedülálló módon Erdővidéken 190 tagja volt ennek az egyesületnek. A következő tanulmányban Szőcsné Gazda Enikő egy új kutatást tár a helyek elé, és a házi iparról értekezik. Botnaimi Zsuzsanna a falu egyik nagyszülöttjét, Konszos Annának állít emléket a tanulmányával, aki néprajzi gyűjtő volt eredetileg, ahogy bevalljak maga Konszos Anna is írónak készült, viszont 1927-ben kezdi el gyűjteni a helyi hagyományokat, népballadákat, és ebből állítja aztán sokkal később össze a Háromszéki Magyar Népköltészet címmel a nagy életművét. Kinda István, Székelyhegyeti Múzeumnak a néprajzosa, baconi tégla és cserépkészítésről értekezik. Egy nagyon izgalmas tanulmány, amiből kiderül egyfajta nyomozás is ez a tanulmány, hisz István kideríti azt, hogy a sok szájhagyomány alapjául szolgáló adatok, amik azt mondják, hogy az első cserépkészítés cserépkészítők már az 1800-as évek közepén elindultak, vagy beindult a cserépkészítés, és hogy miért volt szükség erre az egész iparágra. Ugye a hagyomány azt tartotta, hogy 1830-ban és 1843-ban tűzvész pusztított a településen, és akkor a zsindeljel és náddal födött, illetve zsúffödellel rendelkező házak többsége leégett. Kiderül viszont, hogy 1843-ban nem tűzvész pusztított, hanem árvíz volt a faluban, és ennek esett áldozatul 23 baconi. Ennek nyomán viszont kezdtek építkezni téglából, és kezdtek befedni a házakat cseréppel, ami valamikor a század végére teljes különálló iparággá fejlődött, és sok helybelének adott megélhetési lehetőséget. Holzer Veronika, ő egy budapesti származású fiatal kutató, szintén a téglavetésről és cserépkészítésről ír egy tanulmányt. Ő a napjainknak az idejét nézi meg, és a napjainkban azt írja le, a napjainkban hogyan készítik ezeket a téglát, illetve a cserepet. Az érdekessége a tanulmánynak az, hogy teljesen átvezeti az olvasót azon, hogyan is kerül be az agyag, hogyan dolgozzák fel az agyagot, és abból hogyan kerül be a formába, aztán hogyan égetik ki, és hogyan kerül a kereskedőkhöz a nagybaconi cserép. Nagy Balázs szerkesztő kolléga, ő a jelenkorról ír, és számba veszi azokat az épületeket és létesítményeket, amelyek ma is léteznek, és amelyek a régmúlt időknek az emlékét őrzik Nagybacon községben. Cselei Zoltán kollégánkat kérném meg, hogy mutassa be az általa írt tanulmányt, illetve hát fűzzön hozzá még, amit gondol ehhez a tanulmányhoz. Köszönöm szépen! Tisztelt közönség, tisztelt nagybaconiak, és azt is mondhattam volna, hogy tisztelt telegdi baconiak, tisztelt sepsi baconiak, de szerencsére, hogy 1877-ben aztán már Háromszék vármegye törvényhatósága megszüntette ezt az állapotot, és ettől fogva beszélünk
hát hivatalosan is Nagybaconról. Még csak annyit, hogy noha ugye az erőszakos közigazgatásnak iskola példája ennek a nagy falunak az esete, 1824-ben volt az első hivatalos kezdeményezés ennek a furcsa állapotnak a megszüntetésére, mégpedig a katonaság részéről a határőrs katonai szervezet, a századparancsnokság részéről, mert a harmadik gyalogszázadnak a központja az Telegdi-Baconban volt, és katonai szempontból is sok kellemetlenséget okozott ez a kétfelé tartozás, mert ugye Udvarhelyszék, ahogy az elnök úr is emlegette, nem tartozott a katonai területek közé, ezért hát Telegdi-Baconnal kapcsolatos problémákat nehézkesen és sok gonddal tudták csak rendezni. Ennyit erről a témáról. A katonapolitikáról szeretnék beszélni, olyasmiről, ami nem szerepel a könyvben, mert ami a könyvben benne van, hát azt önök úgyis megtalálják, hanem arról, hogy több évszázadon keresztül a Erdély határvédelmét, a körülbelül 800 kilométeres Kárpátok övezte határvédelmet civil vagy félkatonai egységekkel próbálták megoldani, úgy hívták ezeket, hogy plájások. Ezek zsoldosként szolgáltak, megfizették őket, de hát a hatékonyságuk, a szervezettségük egyre romlóban volt, ezért a határbiztonsággal, a határvédelemmel kapcsolatosan is egyre több probléma merült fel. Ezért aztán, és elsősorban ilyen gazdasági, pénzügyi tekintetben elhatározták, ugye 1764-ben Mária Terézia vezetésével, hogy a Erdély határvédelmét szabadparaszti eredetű személyekkel fogják megoldani. 5 gyalogezred és egy huszárezred létesítésével. A gyalogezredek tekintetében volt 3 székely, illetve 2 székelyezred, az első gyalogezred Csíkszereda központtal, a második Kézdivásárhelyen, és egyetlen az egész határőrrendszer területén egyetlen huszárezred az Sepsiszentgyörgy központjában volt. Ami még érdekes, az, hogy hát kik tartoztak a huszárok, és kik tartoztak a gyalogkatonák közé. A huszár életmód az sokkal, hogy mondjam, drágább volt, úgymond, és ezért mindenki nem engedhette meg magának, mert lovat kellett tartani, a császári lovat, ahogy nevezték, mely jószágot nem lehetett használni se mezőgazdasági munkákra, se egyéb célokra, csak kimondottan katonai feladatok megoldására. Erdővidéken Nagyajtán volt az egyetlen huszár század, annak azt hiszem az épületeiből még talán ma is valami megvolna, jó volna, hogyha ezt meg lehetne menteni. Sepsiszentgyörgyi huszárezred és a kézdivásárhelyi gyalogezred tulajdonképpen a hát viszonylag közelebb eső határszorosokat az ojtozi, a bodzai, az ósánci, a tömösi és a tölcsvári szorosok védelmét és a köztük lévő határvonalat
kellett őrizzék, kellett védelmezzék. És az erdővidékiekkel kapcsolatosan meg kell említeni, hogy a legtávolabbi részekre kerültek, mert őket bízták meg a tömösi és a tölcsvári szorosok védelmével, általában 2 hetes időszakkal tartózkodtak ott, akkor cserélték le őket. Ami érdekesség megint az, hogy a jobbágy lakosságot is bevonták a katonai tevékenységekbe, ez alól kivétel csak a kimondottan a határőrzés, vagy amikor nyilván a birodalomnak a katonapolitikája értelmében a hadjáratokban részt kellett vegyenek, ott a jobbágyoktól eltekintettek. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Egy szó erejéig köszönöm szépen az elnök úrnak, illetve köszönöm szépen a szerzőknek is, hogy ezt a könyvet, ezt a kötetet Nagybaconról eloszták a mai napon hozzánk. A Jóisten adjon erőt, egészséget és az igehirdetéshez kapcsolódva reménységet a továbbiakban is a többi kötet kiadásához is. Arra kérek meg mindenkit, hogy ne siessünk haza, föl fogunk menni most a templomhoz, a kopjafa avatásra, befele akkor jöjjünk be az imaterembe, egy kicsi szeretett vendégségre, készítettünk teát, kalácsot, úgy gondolom, hogy ez mindenkinek jól fog esni ebben a mostoha hidegben. Kedves nagybaconiak, ezelőtt néhány héttel megkeresett egy kedves hangú néni telefonon, hogy ő Demeter Andornak a felesége. Szeretnének állítatni egy kopjafát a nagybaconi templomhoz közel, az egykori lelkipásztor emlékére. Ebből a beszélgetésből nőtte ki magát az, hogy most itt lehetünk, hogy gyönyörködhetünk ebben a gyönyörű szép kopjafában, amit egy Nyikómalomfalvi mester készített, immár néhai Demeter Andor református lelkipásztor emlékére. Demeter Andor életútja a székelyudvarhelyi református gimnáziumból indult el. 1954-ben szentelték lelkipásztorrá Kolozsváron. Segédlelkészi éveit Székelyudvarhelyen töltötte, majd szolgált Küsmödön, Felsőboldogfalván. 1964 és 73 között Nagybaconban, illetve Sepsiszentgyörgyön. Nekem úgy mondta Rózsika néni, a felesége, hogy ők innen el kellett menjenek, ezért hagyták hátra ezt az országot, és 1981-től 2007-ig a tiszteletes úr Phoenixben, az Arizona államban található, ott volt lelkész. 2002 és 2006 között az amerikai magyar református egyház püspöke volt. Köszönjük szépen özvegyének ezt az adományt, amivel megemlékezhetünk a gyülekezet egykori lelkészéről. Sokan vannak olyanok, akik ismerték őt, sokan vannak, akik felől a tiszteletes asszony még most is érdeklődik, hogy élnek-e, hogy vannak. És sokan vannak önök között is olyanok, akik ismerték őt, illetve ismerték a gyermekeit, talán együtt gyermekeskedtek, vagy együtt konfirmáltak velük. Hálásak vagyunk, hogy a mai napon itt lehetünk. Demeter Zsolt imáját olvasnám fel, amit erre az alkalomra az édesapja emlékére írt. Így hangzik ez az imádság. Uram, hálát adok neked azért, hogy még ma is legnagyobb a szeretet. Az a szeretet, amely nem csak magát szereti, hanem fele barátját is. És nem csak életében, hanem még holta után is. Mert az ő cselekedetei még most is beszélnek, hirdetnek valamit, ami el nem múló, örök dolog, az Isten szeretetének fontosságát és ezt. Köszönöm, ha ezt édesapám esetében észrevette, Uram. Köszönöm, hogy megtartottad őt. Arra kérem a gyülekezetet, hogy emlékét most is méltóképpen tudják megmutatni. Jelez a kopjafa, írásos jel. Vésett, faragott, mint a székely róvásírás. Belénk van mésve,
mi hordozzuk az üzenetet. A világ elmúlik, és annak kívánsága is. De aki az Isten akaratát cselekszi, megmarad örökre. Amen. A Jóistennek adjunk hálát, hogy ezt tiszteletes urat ismerhették, hogy ezt a gyülekezetet szolgálta, itt hirdette az Istennek az igéjét. Most következik az ünnepségének az a mozzanata, amikor áldást fogok mondani. Az Atya, Fiú, Szentlélek, Egyháromság Isten, ő maga áldja meg ezt a kopjafát. A mindenható örök Isten adjon áldást erre a kopjafára, hogy valahányszor ránézünk, emlékezzünk az Isten szeretetére, és ebből tudjunk meríteni békességet, reménységet az elkövetkező napokra. A Jóisten áldja meg Nagybacon templomos népét. Áldja meg munkájában, áldja meg templomában, áldja meg jelenkorban és áldja meg utódaiban is. Adjon örömet, békességet, reménységet. Amen. Most pedig koszorúval emlékezzünk meg az egykori tiszteletes úrról.